Ő Gábor, 21 éves, szűz. A haverjai elvitték bordéba. Gábor motivált és céltudatos ember. Mindig is tudta, milyen karriert akar az életben. Sebészhallgató a Sopén, a TDK vezetője, 4 nyelven beszél. De vajon hogy választ majd? Kurvát. A választás módja: A. Haverja tanácsára hallgat. B. Felcsapja a prosti lexikont. C. Megtapasztalja sorban. És te hogy választanál? Karrier.